Sziasztok! Szobából jelentkezek. Felgyűlt a paszta a fenőbőrömnek a felületén, úgyhogy ezt kell most nekem helyreállítani. Én csak és kizárólag ezt a bőrt és pasztát használom, úgyhogy erről tudok nyilatkozni. Másfajtákról nem. Ugye az egyenletlen felület azt a problémát okozza, hogy a késpenge nem teljes felületével egyenletesen érintkezik a bőrrel, ami ugye egyenletlen fenést eredményez. Ez ugye nem ideális. Amit a helyreállításhoz tenni kell, ugye ez a módszer, amit én használok, meg ismerek, hogy nemes egyszerűséggel, egy papírvágóból kiszedett pengével óvatosan le fogom kaparni a felgyűlt pasztát a bőrről. Viszont aki még nem csinált ilyet, vagy nem tudná, nagyon fontos a kaparásnak a szöge. Tehát például, ha túl kicsi szöggel húzom magam fel, akkor értelemszerűen belevágunk a bőrbe. Ha túl nagy szöggel húzom magam fel, akkor nem csinál semmit. Ebből következik, hogy tökéletesen merőlegesen kell ugye óvatosan kapirgálni a felületet, egészen addig, amíg teljesen egyenletessé nem válik. Aki még nem csinált ilyet, annak inkább azt javaslom, hogy itt a szélen próbálja ki, hogy ne tegyük tönkre adott esetben a bőrnek a használható közepét. És ezt fogom csinálni, mivel nekem nincsen gumitalpa ennek a fenőbőrnek, ezért kénytelen leszek leragasztani az asztalhoz, és így dolgozni. És igazából ennyiről fog szólni a videó. És akkor leragasztottam a bőrt, rögzítettem. Ezt elfelejtettem mondani, hogy lehet egy kicsit segíteni a dolgon, ami nekem van fenő paszta, az tartalmaz többek között zsírt is, tehát mondjuk egy hajszárítóval meg lehet egy kicsit melegíteni, hogy könnyebben lejöjjön. Én nem szoktam. Én egyszerűen csak elkezdem kaparni. Függőlegesen tartom, és csak annyira szorítom az ujjaimmal, hogy ne essen ki a kezemből, és óvatosan elkezdem a felületet gyalulni. Mivel egyenletlenül van felgyűlve a paszta, ezért eleinte nem egyenletesen fog feljönni a cucc. Ugye ez keletkezik, ez nekünk nem kell. És hát ez ilyen türelemjáték. Az a cél, hogy a végére csak és kizárólag ez a fekete bőrfelület maradjon meg. És el is készültem. Szerintem szembetűnő a különbség. Itt még egy nagyon kicsit, de megint csak a tiszta bőrfelület van. És egyenletesen fekszik fel a kés. Úgyhogy igazából ez a videó ennyi volt, gondoltam, hogy megörökítem ezt a folyamatot. Úgyhogy ennyi. Sziasztok!